Pest vármegyében is felvehető az új Covid vakcina a kijelölt oltópontokon. Magas vízállással búcsúztatták az évet a Hitót faluban. Visegrád város önkormányzatának kulturális, oktatási és sportbizottsága beszámolt a 2023 évi tevékenységéről. Önkéntesek és szakemberek dolgoztak Pilistetőn a magyar földi husáng élőhelyének javításáért. Véradás lesz Tahitót faluban. A légúti fertőzések még mindig jelentős mértékben és erővel vannak jelen a lakosság körében. Mind a COVID-19 megbetegedés, mind az influenza ellen elérhető védőoltás, mely nem ad ugyan garanciát arra, hogy nem betegszünk meg, de igen nagy mértékben csökkenti annak az esélyét, hogy súlyos, akár halálos kimenetele legyen a megbetegedésnek. A védőoltások elsődleges célja a súlyos, akár kórházi ellátást igénylő megbetegedések, a halálesetek megelőzése. A védőoltások különösen fontosak az úgynevezett kockázati csoportba tartozók részére, azoknak, akik életkoruk, egészségi állapotuk miatt fokozottan veszélyeztetettek, illetve akik ezen személyeket fokozottan veszélyeztethetik. A lakosság körében jelenleg dominánsan cirkuláló Omikron vírus variáns ellen kifejlesztett új Moderna vakcina már elérhető a kijelölt vármegyei kórházi oltópontokon. A COVID-19 elleni védőoltás továbbra is ingyenesen kérhető. A védőoltáshoz időpontot foglalni az ezt online időpontfoglaló felületén lehet. Az influenza és a COVID-19 elleni védőoltás akár egyszerre, akár két különböző időpontban is beadható. A légúti fertőzések szezonja még nem ért véget, még mindig jelentős mértékben történnek megbetegedések. Oltópont Budapesten és Pest vármegyében a Semmelweis Egyetem, a Magyar Honvédség Egészségügyi Központ Honvéd Kórház, a Dél-Budai Centrum Kórház Szent Imre Egyetemi Oktatókórház, a Dél-Pesti Centrum Kórház, az Észak-Budai Szent János Centrum Kórház, a Heimpál Országos Gyermekgyógyászati Intézet és a Kistarcsai Flór Ferenc Kórház. További tájékoztatást a 1812-es ingyenesen hívható telefonszámon kérhetnek az érdeklődők. Magas vízállással búcsúztatták az évet a Hitót faluban. Régen volt már, hogy december végén ilyen magas vízállással tetőzött a Duna, áll dr. Sajtos Sándor a januári Tahitótfalúj községi labban közzétett tájékoztatójában. 2023. december 27-én a településen a vízállás a nagymarosi vízmérce szerint meghaladta az 550 cm-t. Az első fokú árvízvédelmi készültség 520 cm-től értendő. A polgármester nem rendelt el az első fokú készültséget tekintettel arra, hogy ezen a vízálláson központi védekezéssel a védelmi terv alapján nem kötelezettek. Ezzel együtt a nagyvízi meder területén lévő ingatlanok vonatkozásában az egyéni védekezéshez szükséges eszközöket biztosították. 5 ingatlan tulajdonosa kért segítséget, akik számára árvízvédelmi zsákokat és homokot szállítottak. Dr. Sajtos Sándor tájékoztatója végén arra hívja fel a figyelmet, hogy a tapasztalt magas vízállás arra figyelmeztet, hogy fel kell készülni egy még magasabb fokozatot elérő vízszintre is, ezért megkezdték a védekezéshez szükséges eszközök felülvizsgálatát, kiegészítését és felújítását. Visegrád város önkormányzatának kulturális, oktatási és sportbizottsága beszámolt a 2023 évi tevékenységéről. Visegrád város önkormányzatának kulturális, oktatási és sportbizottsági tagságában az év során változás történt és két új külsős bizottsági tag lett megválasztva. 2023-ban a 10 ülésen összesen 81 határozatot hoztak. A bizottság önálló hatáskörében dönt az ifjúsági alap, a testvérvárosi alap, valamint a civil alap keretösszegének felosztásáról. Ez 2023-ban összesen 4.200.700 forint volt. A bizottság a nevéből adódó témakörökön túl foglalkozik még a nemzetiségi, örökségvédelmi, testvérvárosi ügyekkel, kulturális és sportvonatkozású támogatási kérelmekkel, illetve minden olyan kérdéssel, amit évközben a jegyző vagy a polgármester megvitatásra a bizottság elé terjeszt.
2023-ban a bizottság döntést hozott az éves munkaterv elfogadásáról. A Visegrádi Német Nemzetiségi Önkormányzat, a Fellegváróvoda, a Visegrádi Hírek szerkesztősége, a Művelődési Ház, a Visegrádi Sportegyesület, a Visegrádi Sportcentrum, a Szentendrei Rendőrkapitányság, a Visegrádi Nemzetközi Palotajátékok 2022-2023-as évi beszámolóinak elfogadásáról, a Német Nemzetiségi Önkormányzat és Visegrád Város Önkormányzata által létrejött együttműködési megállapodás éves felülvizsgálatáról, módosítási javaslatáról és annak elfogadásáról, az Áprili Lajos Általános Iskola és a Fellegváróvoda folyamatban lévő ügyeinek, problémáinak megtárgyalásáról, a Mátyás Király Művelődési Ház és Városi Könyvtár igazgatói állására kiírt pályázatról, a városnapi ünnepség és koncert, az idősek karácsonyának előkészítéséről, a kulturális célú támogatási kérelmek elbírálásáról, szabadidős és sportprogramokkal, fejlesztésekkel kapcsolatos kérelmek elbírálásáról, a sportcentrum üzemeltetéséről, marketing megkeresések megvitatásáról és a városi kitüntetésekre szóló jelölések összegyűjtéséről. A bizottság gondoskodott a város civil szerveződéseinek és a civil szervezetek keretein kívüli kulturális tevékenységet végzőknek nyújtandó, valamint a testvérvárosi kapcsolatokat megerősítő célzó támogatási alapok működtetéséről. A Fellegváróvoda, mint az egyedüli önkormányzati fenntartásban lévő oktatási intézmény ügyei is több alkalommal szerepeltek a napirenden. Bár az iskola nem önkormányzati fenntartású intézmény, a bizottság az ő ügyeit is minden évben napirendre tűzi. A bizottság 2024-re vonatkozóan a képviselőtestület munkájához igazítva alakítja ki üléstervét, melyek időpontjai és napirendi pontjai igazodnak a képviselőtestületi ülésekhez. Önkéntesek és szakemberek dolgoztak Pilistetőn a magyarföldi husáng élőhelyének javításáért. A fokozottan védett botanikai ritkaság, a magyarföldi husáng, a Pilis és egyben a Dunai-Poly Nemzeti Park legjelentősebb növényfajai közé tartozik. A Pilistető szikla és lejtőgyep bokorerdő mozaikjaiban e ritkaság legnagyobb Kárpát-medencei állománya él. A magyarföldi husáng az ernyős virágzatúak rendjébe, a zellerfélék családjába, a husáng nemzetségbe tartozó kétszikű növényfaj. A magyarföldi husáng a jégkorszakok közötti melegebb periódusok idejéből itt maradt faj, amely a pleisztocén eljegesedéseket túlélve néhány kis egyedszámú, elszigetelt populációban maradt fenn. Kizárólag a Kárpát-medencében 4 hazai és 2 jelenlegi határainkon kívüli termőhelyen fordul elő. A magyarföldi husáng virágzó termés érlelő példányai 1,5-2 méter magasra nőnek. Száruk erőteljes, hengeres, a szár felső harmadában rendszerint sok ágra bomló. A virágok ernyőben állnak, színük sárga, az ernyők átmérője általában 7-9 cm. Az egész növény a zellerfélékre jellemzően illóolajat tartalmaz. A faj jelenleg 6 előfordulási helyéről ismert. A Pilisben, a Pilishegyen, Pilisszántó felett a legnagyobb populáció, körülbelül 3000 tő. A Gerecsében, a Nagypisznicén 3 kisebb populációban. A Börzsönyben, Nagymaros felett az Ördöghegyen, a Bükkben, a Bélkőn, Bélapát falva felett egy nagyobb és egy kisebb populáció. Erdélyben, a Tordai hasadékban, valamint a Tornai karszt szlovákiai oldalán található. Magát a fajt Kitaibel Pál fedezte fel a 17-18. Század fordulóján első lelőhelyén a Pilishegy délkeleti szikla élén, Pilisszántó felett. Másodikként a Tordai hasadék populációja került felfedezésre Baumgarten által 1846-ban. Érdekes a sorsa a nagymarosi börzsönyi populációnak. 1853-ban Reusz cseh-tót nyelven írott művében leírja a helyről a fajt, de felfedezését senki sem veszi komolyan. Ezen adat csak 1937-ben kerül megerősítésre, a nagy német botanikus Meusel magyarországi útja alkalmával.
A bélkölyi populációt 1912-ben Budai József fedezi fel a Bükkben. A gerecsei populáció felfedezőjeként Boros Ádámot tisztelhetjük, aki 1940 nyarán leli meg a Nagypisznice déli ormán a fajt. Még egy előfordulása ismert a fajnak a Tornai karszt szlovákiai oldaláról. A magyarföldi husángot az ember közvetlenül, tehát azáltal, hogy leszedné vagy gyűjtené, nem veszélyezteti. Sokkal nagyobb veszélyt jelent termőhelyeinek tönkretétele a kőbányászat által, mint ahogy az a bélkőn hosszú éveken át gondot okozott. Másik, napjainkban ennél már súlyosabb problémát okozó veszélyeztető tényező a vadállomány. Elsősorban a muflon állomány kártétele. Ez ellen jelenleg hatásos védelmet csak termőhelyeinek bekerítésével nyújthatunk. A gerecsei Pisznicén és a Börzsönyben is kerítéssel védekeznek a természetvédelmi szakemberek a vad kártétele ellen. A magyarföldi husánk fokozottan védett, természetvédelmi értéke 250 000 forint. Az elszigetelt populációk mintegy 40%-át a pilistetői állomány adja, tehát ez a faj legjelentősebb termőhelye. Pilisi élőhelye a Dunaipoly Nemzeti Park része, fokozottan védett, a látogatóktól elzárt terület, bioszféra rezervátum és kiemelt jelentőségű, különleges természetmegőrzési terület. A most elvégzett élőhelykezelés az Endemicus Life pályázat egyik tervezett beavatkozása volt ezen a területen. A cserjevágás főleg az alacsony növekedésű, a gyepet nagy területen és sűrűn elfoglaló kökény és galagonya cserjék visszaszorítására irányult, illetve egy-két nagyobb kiterjedésű szegélycserjés foltot érintett részlegesen. A munkát a Pilis-Budapest környéki tájegység kollégáinak részvételével és irányításával a Zöldövezet Társulat munkatársai és általuk szervezett önkéntesek végezték. Az értékes élőhelyen minden munka, még a levágott cserjék kihordása is emberi erővel történt, tájékoztatott az akcióról a Dunaipoly Nemzeti Park Pilis-Budapest környéki tájegységének vezetője, Novák Adrián. A véradás a szolidaritás jele. Csatlakozzon a véradókhoz és mentsen életeket. Aki vért ad, az biztos lehet benne, hogy vére jó helyre kerül, mert minden csepp számít. Adományozzon ön is egészséget. Véradás lesz Tahitót faluban január 30-án kedden a Népházban 15 órától 18 óráig. A véradásra mindenképpen vigyel magával személyi igazolványát, lakcímkártyáját és tajkártyáját.